Lukamat a kenős vagyok, sajnos nem elérhető a Magic Úr. A kórem nem rá. tudom, hogy elérhető. Na de most már ne szórakozzon, jó? Kenős! Jó? Menjenek DM-ezni. Nem, én most azért érzem magam kellemetlen. Azért lettek bannolva, mert nem tudnak játszani. Dior, ennyi eszed van, hála Istennek, hogy ki lettél bannolva, bakker. Gyere! De bakker hátba lőttek, de az is aztán! Gyere már! Igen, kell, geci. De mihez? Miért küldtek el minket amúgy haló? Akkor követlek, mint a fanboy.